Sziasztok! Itt egy Luna és egy Szofi. Mielőtt elkezdenénk a videót, bocsánatot szeretnénk kérni tőletek, hogy sokáig nem volt videó. De a sortokat 1000-rel gyártottuk nektek. Na kezdjünk is bele! A mai videóban először is egy unboxing videó lesz. Második generációs LPS-eket fogunk kibontani. 2 páros szettet bontunk ki, és egy zsákbamacskát. Na kezdjünk is bele! Kezdjünk a zsákbamacskával, Utána meg jönnek a páros szettek. hát el is kezdenénk a zsákbamacskával. Várja, tippeld meg, mi lesz benne? Szerintem... Akkor juss lesz benne. Ó, ez tök cuki. Szerinted mi lesz benne? Szerintem, mármint én, amit szeretnék, az a rózsaszín titan. Rendben. Legyen szerencsénk. Szerintem az nagyon cuki. Úristen, doboz. Ja, mi? De cuki. Úristen. Várj, ez melyik? Ide. Ez, ó, az. Oké. De cuki. Kártyája? Kártyája, várjál, halászom. Ő egy fázos, első szintű csíra. Csíra figura. De nagyon cuki. Igen. Tessük a videót egy páros szettel, ami ő lesz. Szerintem nagyon cukik. Nekem a kapibara tetszik a legjobban. Szerintem a kapibara az cuki, igen. Ő szerintem egy nagyon szép LPS. A színek azok amúgy, Élénkek. igen. Még szerintem nem látszik a kapibarát, de amúgy cuki. Ilyen madárkát már láttunk az első szériában is, a zsákbamacskák között, de ő is nagyon cuki. Igen, nekem a virág az nagyon tetszik rajta. Ő van a dobozon is. Igen, egy kókusz. De cuki. Egy vödör Popcorn, szerint nem magyarul. magyaró. Azt nem tudom, ki fogja megenni, de jó itt vagy ott. És egy kis hajó. Hát, nagyon sikerült. Ilyet is láthattunk már az első szériában, de ez is nagyon kis cuki. Jaj, várjunk. Még van itt a doboz hátulján. Van velem egy doboz Hát igen. Hoppá, ilyen szépen sikerült kivenni. Egy gyűjtős papír. Ki van rajta? Kapibara! Egy fázos, második szintű, egzotikus figura. Nagyon cuki. És tessék itt a kód. Nem fókusz erre. Ja, és is. az elsőnél elfelejtettük megmutatni a kódot, tessék. Itt van. Használjátok föl! Mutatjuk is a második páros szettel, egyben az utolsóval. Nekem ebbe a szögbe a lajhár tetszik a legjobban. De cuki!
Milyen szép színek vannak. Ilyen kis pasztál. Különlegesek. Hát igen. Szerinted melyiknek lesz a kártyája benne? Szerintem a Lajhárnak. Lehet. Jaj. Így vannak benne. Nagyon be vannak magolva. Az biztos. Ő egy nagyon szép és nagyon cuki figura. Igen. Szerintem. Ide átrakom. Ő is nagyon cuki. Nagyon cuki, szép pasztelszínei vannak. Igen. Igaz, hogy kisporolták ott hátul a pöttyeinél a... Szint. De ez a miénk. Nagyon cuki. Nem látszott, de igen, most már De ráfókuszált. amúgy nincs rajta hiba, legalábbis mi nem látunk, mondjuk ott a fülénél egy pici hiba. Picit. De amúgy nagyon szép kis figura. Igen. Most pedig van egy falevél. Minden szériában szinte van falevél, de ez most más színű, nem zöld. Szerintem ez a Lajhárhoz van. Szerintem is. Egy bambusz asztal. Ez nagyon cuki. És egy ilyen kis faleveles tál. Igen, ilyen kis faleveles tál is volt már, azt hiszem itt a második szériában is, meg a harmadik szériában is. Na, nézzük, hogy ki lesz. Jaj, akkor szépen nyitottam. Ez is be van csomagolva? Nagyon. Ragasztó rajta már. Mindegy. És a Lajhár van rajta. Mondta. Ő egy fancy, második szintű rare figura. Nagyon jó. És a kódja pedig... Használjátok örömmel. Igen. Hogyha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Így látjuk, hogy szeretnétek-e több hosszabb videót. Én Luna voltam. Én meg Szofi. Sziasztok!